Hello, sziasztok! Ma egy DM hallal gondoltam, hogy jövök nektek, mivel az elmúlt pár napban ma voltam másodjára a DM-ben, és gondoltam, hogy elég sok minden került a kis bevásárlási listámba, így gondoltam, megmutatom nektek, hogy mik is jöttek velem haza. Először is, ami miatt leginkább mentem, főleg a múlt korában. Én most tudom, sokat nézek arra, bocsánatot kérek, de ott van minden előttem, és próbálok rájönni, hogy mivel is kezdjem. Először is azt szeretném elmondani, hogy TikTokon nagyon sokat néztem a Scrub Daddy oldalát, és a Cleantokra felkerültem, és nagyon sok mindent láttam, főleg a Scrub Daddy-től, amit már a múltkor is sikerült beszereznem. Elnézést, méghozzá, amiért leginkább mentem, az nem más, mint ez a kis Scrub Mami. Kis kétoldalas, még a doboza is megvan. Annyira örültem neki, hogy ez végre meg tudtam szerezni. Nagyon sok mindent hallottam már róla, és már nagyon régóta vágyom arra, hogy nekem is legyen egy, úgyhogy most ez is sikerült, és emellett ugyanakkor, amikor ez már amúgy be van fogva, és imádom használni, tényleg nagyon szeretek vele mosogatni, azelőtt nem mosogattam ennyit szerintem, mint most az elmúlt pár napban. Nagyon sokat van a kezemben. Mondom, doboza is megvan, szóval én imádom. Ez ki van téve szépen a polcra. És ugyanakkor ez is ugyancsak már le volt tesztelve, mivel hát nem lehetett tesztelés nélkül ott hagyni, hogy csak nézem. De nem más, mint a Tangerine Green, ami szerintem nagyon jól végzi a munkáját. Kipróbáltam, min is próbáltam ki? Egy serpenyőn. Serpenyőnek az alján. Kicsit jobban meg kellett súrolni, az igaz, de ugyanakkor viszont én eléggé boldog vagyok attól, mivel már több éves ráégett olaj volt a serpenyő alján, és elég szépen letisztította. Meg, ja igen, az airfryert, az is most volt először kitakarítva, igaz, hogy még csak vagy egy hónapja nagyjából van meg, de most volt először kitakarítva, úgyhogy kis Tangerine Clean-nel elég szépen leoldott minden zsírt, olajat, bármit. Egyelőre még csak ez a kettőnél volt használva, de én nagyon elégedett vagyok ezzel is, úgyhogy nagyon örülök annak, hogy ezt is sikerült beszereznem, mivel ezt is ki akartam próbálni, meg persze a Scrub Daddy termékei közül nagyon sok van még, amit ki akarok próbálni, ugyebár. És ezért, mikor ma voltam, ugyebár, hát ma is két termék jött velem haza. Az egyik az ez a kis Demduster, amit nagy eséllyel nem sokára ki is fogok próbálni, mivel nagyon, ez szerintem az első termék, amit a Scrub Daddy-ről hallottam, hogy létezik, és szóval ezt akarom a legeslegrégebb óta kipróbálni. Úgyhogy ma sikerült ezt is beszereznem. Ezt mind a DM-ben sikerült megtalálnom. És persze, ha már Scrub Daddy, akkor nem maradhat ki a rendes, eredeti Scrub Daddy-nk sem. Ő egyenlőre még nem lesz befogva, mivel a Scrub, amit akarnám úgymond elhasználni, ami remélem nagyon sokáig fog tartani. Úgyhogy egyenlőre ő még csak ilyen kis backup, hogy legyen majd. Mikor ez amúgy egyáltalán nem egy fizetett promóció, ugyanakkor viszont reménykedem abban picit, hogy hát ha megdobnak még egy-két termékkel, ugyebár. Mivel mondom, nagyon sok videót néztem, nagyon tetszett az, amit láttam is. Nagyon sok ember tett fel, hogy milyen jól működnek, meg én is ugyebár kipróbáltam. Van még egy Eraser Daddy-m is, ami mikor a Lidl-be lehetett kapni, akkor onnan le is csaptam rá, és azt is átpucoltam az összes cipőt vele. Úgyhogy én nagyon boldog vagyok minden termékükkel eddig, amit próbáltam, és nem sokára ezt is kiteszteljük, hogy milyen is. De erről is csak jó dolgokat hallottam, úgyhogy már alig várom. Vettem még, ugyebár most már ennyi volt a kis Scrub Daddy-s részleg,
De vettem még egy ilyen, na félig meg van nyitva, de ettől eltekintve egy ilyen kis dobozka, kis Ebelines dobozka, amit most ki is nyitunk rendesen, ez most akcióban volt, meg amúgy is vettem már, hogy legyen egy ilyen kis tárolóm, kis vattapamacsoknak, ez így néz ki, ilyen kis bambuszos, és le lehet tenni szépen a tetejét. Van benne egy ilyen kis zsákocska, amit nem tudom, hogy pontosan mire is van. Gondolom, hát én mondjuk használok egy ilyen zsákszerűtő, mivel vannak ugyebár újrahasználható vattapamacsaim már, és vannak ezek a kis moshatós zsákok, amiket én abba szoktam belegyűjteni, és azt teszem a mosógépbe, szóval gondolom ez is csak arra lehet. Eléggé kis pici, cuki, úgyhogy nagyon reménykedem, hogy arra van. Mutat is itten, ki kéne belőle. Van amúgy. Mutatja, hogy 60 fokig lehet vele mosni, úgyhogy gondolom csak arra lehet. Mivel így nem akad bele a dobnak ott az elejébe, azt nem szeretnénk ugyebár, úgyhogy általában összegyűjtök egy párat, és akkor bedobom így egybe a mosógépbe, az zipzáros, ez nem tudom, hogy mennyire nem fog ez szétjönni mosás közben, de reménykedünk, hogy ez sem fog szétjönni. De majd ezt is kipróbáljuk majd, mikor oda kerül a sor. És ami nagyon tetszett, hogy kapható volt hozzá 7 darab ilyen kis vattapamacska. Ezek is egyenlőre jó minőségűnek tűnnek, azt majd úgyis meglássuk. Na és ezt fogjuk ma már kipróbálni, hogy mennyire netszívó. Vettem már a Pepco-ba is vattapamacsokat, de viszont mikor teszek rájuk arclemosót, ilyen micellás vizet már mind úgy átmegy rajta. Szóval vagy lefolyik róla, vagy egy az egyben átcsorog rajta, úgyhogy azzal meg eléggé durvának is érzem, főleg már mosás után. Eléggé olyan, inkább mint egy exfoliálónak mondanám, mint semmilyen kis arclemosó, amit jobb szeretnék, hogyha puha lenne, ez eléggé puhának tűnik, úgyhogy eléggé nagy reményeim vannak hozzá, és tényleg már vágytam, hogy legyen egy ilyen kis tárolóm, amiben szépen tudom beletenni, mert jelenleg még csak egy ilyen kosárkában van a micellás vízem mellett úgy felsorakoztatva, ami nem biztos, hogy a leghigiénikusabb számukra. Úgyhogy szerintem ez talán jobb megoldás, mint azt úgy tartani. Következő termékünk, amit vettem, kicsit már távolabb vannak a dolgok, úgyhogy egy másodperc. Itt is vannak. A következő termék, amit ugyancsak a múltkori alkalommal vettem a DM-ből, az ez a szájvíz, ami, mint látható, már volt kibontva, használtam is. És ezt azért is vettem, mivel van benne ilyen xilitor, pontosan nem tudom, hogy van magyarul, mivel mindkét változatát láttam, amiről ugyancsak nagyon sok jót hallottam. Nekem is vannak eléggé problémáim szárazsággal és hasonló dolgokkal, úgyhogy hallottam, hogy ez eléggé segít a xilitor. Általában mondjuk rágógumiban szokták használni, nem szájvízben, de ezt valahogy úgy könnyebbnek éreztem, hogy ez ugyebár tényleg meg vagyok szokva, hogy minden nap használják szájvizet, és könnyebbnek érzem azt, hogy szájvizet használják, mint sem rágógumit, mivel azon már meg vagyok szokva, egyrészt, hogy minden nap használom, de viszont amióta, igaz, hogy még csak pár napja van, de azóta úgy többször is szoktam használni, mert eddig csak napjában egyszer, úgy átlagban, vagy függ, hogy épp milyen kedvem van, de ez az, hogy eddig Listerint használtam, ami eléggé erős az íze, még hogyha a gyengébbiket veszem is. Ami nem tudom, hogy az is mennyire egészséges, hogy ilyen nagyon-nagyon erős íze legyen egy szájvíznek. Közben bekapcsolta a fűtés, mivel május végén itt hideg van, de lényegtelen. Visszatérve. Elnézést. Szóval. Nem tudom, mennyire egészséges az, hogy annyira erős legyen egy szájvíz, még akkor is, hogyha a gyengébbik változatát veszem a Listerinnek, mivel az erőset egyáltalán nem bírom, az nagyon erős nekem. A gyengébbiket használom, de az is olyan, hogy nagyon sokáig nem érzek ízeket utána, úgymond annyira elveszi azt, mivel annyira
erős, nem tudok más szót használni erre. És különösképpen nem tudom, hogy mire jó. Nem is érzem annyira tisztának, mert most amióta ezt használom, azóta sokkal tisztábbnak is érzem maga a szájhigiéniámat, úgymond, és annyira nem veszi el az ízadó képességeimet. Nem tudom pontosan, hogy mondják ezt, de valahogy így. Szóval, hogy úgy pár percre már aránylag képes vagyok rendesen érezni az ízeket is, és szerintem árarányilag is szerintem ez jobban megéri. Úgyhogy ezt is ugyancsak ajánlani tudom. Aránylag no name, de viszont mondom, a Xilit az eleve sok jó tulajdonságait olvastam, mint például a lepedéklerakódást is próbálja segíteni. Ugye mondom, ez a szájsavasságot is, vagy a száj szárazságot, meg biztosan még jó pár más tulajdonsága is, ami most én nem jut eszembe, így próbálok visszagondolni, hogy mik is lehettek azok. Ennyi jut eszembe kb. De én nagyjából szerintem ennyit mondanék erről. Úgyhogy akit érdekel, még nyugodtan nézzen utána, de ezzel is én eléggé meg vagyok most elégedve, és szerintem a Listerine-hez nem igazán fogok már visszatérni, mivel mondom, az nekem nagyon erős, és nem is érzem azt, hogy úgy tényleg tisztább lenne tőle a szám, mint sem ettől, és jobban is jön, hogy használja, mivel ízre is amúgy eléggé jó. Úgyhogy bátran próbáljátok ki, szerintem ez is megéri. Továbbá vannak még pár denkmites termék, amit vettünk. Az egyik ez a kis ruhatisztító, foltártávolító, amit nagyon szeretek, használtam már ezelőtt, és szerintem elég szépen kiszedi a foltokat. Nem azt mondom, hogy minden foltot, de legtöbb foltot elég szépen kiszedett, szóval ezzel is meg vagyok elégedve. A másik termék, ami ugyancsak a Denkmittől van, az ez a WC frissítő, ami egyrészt kókuszos, a párom választotta, ugyanakkor meg eléggé erős illata van, és tényleg kókuszillat. Mivel próbáltunk már WC frissítőt, aminek semmi illata nem volt, és szerintem sokkal drágább is. Úgyhogy én nagyon szeretem a DM-et, meg a DM saját márkás termékeit is, mivel egyrészt olcsóbbak, másrészt pedig legtöbb termékük jobb, mint más termékek ugyanabban a kategóriában, amik vannak, ugye a WC frissítő, vagy akár a Dezodor is, ez báliás termék, ezt is amúgy most vettem. Ez ilyen alumínium só, mentes, ami ugyancsak egészségesebb, mint párjaik, és szerintem ez is azért eléggé jó. És azelőtt, szóval egy jó pár éve már ezt használom, vagy a másikat ugyancsak a bárjától, csak egy ideig ez az alumínium só nélküli nem volt kapható a DM-ben, úgyhogy váltottam a másikra, abban van alumínium só nagy eséllyel. De most, hogy észrevettem valami korábban, hogy ez visszatért, úgyhogy most újra vettem egyet. A másik az már fogyóban van ugyebár, és mondom, azelőtt Rexonát használtam, ami szerintem minimum 3-szor annyi, mint bármelyik báriás Dezodor. És persze a másik dolog meg az, hogy nem annyira egészséges sem az emberi szervezetre talán, mivel nem tudjuk, mi van benne. Igen, lehet erősebb, de ugyanakkor meg ez talán a báriásokat én úgy vélem, hogy jobbak. Ugyebár egy az, hogy vegán, legtöbb termékük, azaz mikroplasztikmentes, ez is alumínium nélküli. Szóval én ezeket is tudom ajánlani bárjától, nagyon sok termék van már, amit szerintem kipróbáltam, vagy használok is mindennapjaimban. Vettem még ugyancsak a bárjától, ez is vegán, ez a kéziszapan, ami antibakteriális is, kis átlátszó,
ilyet is használtam már ezelőtt, a citromosat azt hiszem, és ez is ugyebár egyrészt, hogy antibakteriális, másrészt pedig, hogy olcsóbb is, mint mondjuk egy Sanitor, ami lehet, igen, megéri, nem azt mondom, de viszont sokkal drágábbnak érzem, úgyhogy én nagyon szeretem a DM-et, mivel sokkal elérhetőbb árakon van, mint a legtöbb termékcsalád, és mondom, mikroplasztikmentes, szóval úgy picit talán környezettudatosabb is, mint más termékek, ezért is nagyon vagyok mellette, mivel próbálok én is minél környezettudatosabb lenni, és persze magamat is, hogy minél kevesebb mikroplasztikot vigyek be az én szervezetembe, a saját szervezetembe. Nem azt mondom, hogy ez 100%-osan menni fog minden körülmények között, de viszont próbálkozom ezzel is a mindennapjaimban, és minél kevesebb kémiai vegyszert használni. Láttok, ugyebár ugyancsak TikTokon mondom, ezen a Cleantok oldalon vagyok, és mikor látom azt, egyrészt igen, tudom, hibás vagyok abban, mert nézem, mert tényleg nagyon jó hangjuk van, de mikor jönnek és fognak egy ilyen kis szivacsot, és ráöntenek mindent, amit találnak, egy egész dobozzal, ilyen van köztük WC tisztító is, van köztük ablakpucoló is, minden, amit el tudok képzelni, és akkor csak így nyomkodják, ami egyrészt igen nagyon jó hangja van, de ugyanakkor meg pocséklás is, és tényleg nagyon sokat használnak, és különböző márkájú, különböző vegyszereket is, amik nem biztos, hogy jót tesznek egy idő után szerintem az emberi szervezetre is, mivel nagyon sok kémiai ilyen vegyi anyagot szabadíthat a levegőben is. Nem tudom, de nincs kizárva. Úgyhogy az sem épp a legjobb, hogy annyi vegyszert használunk. Jelenleg az öblítő, amit használok, félig meddig van, hogy a boltit használom, van, hogy saját készítésűt, úgyhogy próbálok ezzel is picit tudatosabb lenni. És nem azt mondom, hogy tökéletes vagyok, mivel van még mit haladnom, de minimálisan, ahol lehet, ahol eszembe jutott, hogy igen, itten tudnék. De azért minden emberek vagyunk, szóval hibázunk. És ez érthető is. Az utolsó termék pedig, amit vettem, az nem más, mint ez a fürdősó. Elfogyott a régi. Erről ennyit tudok mondani. Jó illata van, mivel ez is meg lett szagolva, még kipróbálva nem lett, meg lett szagolva. Jó illata van, ezt el tudom mondani, és meglássuk. Ezzel más nem igazán tudok mondani, csak ennyit, mivel nem igazán tudom, hogy a fürdősó miben kell különösképpen jót adjon, jó legyen, azon kívül, hogy jó érzéssel tölt el, meg hogy jó illata van. Úgyhogy szerintem így ennyi, és megyünk kipróbálni ezt a kis cukiságot. Úgyhogy gyertek velem! Mint kiderült, eleve így nedvesen jött, ahogy én ezt nézem, ugye eléggé nedves. Úgyhogy kipróbáljuk ezen a bútor részen itt lent, mivel szerintem összegyűlt már egy kevéske por itten, és meglássuk, hogy hogyan is működik. Összeiszedte szépen a kis port, úgyhogy én ezzel már elég boldog vagyok, hogy így szépen megfogja, tényleg összeszedi, letakarítja, és ezt, ha jól tudom, csak le kell öblíteni, és újra lehet használni. Úgyhogy megyünk is, leöblítjük szépen.
szerintem elég szépen le is vitte a víz egy az egyben, úgyhogy én boldog vagyok vele. Úgy írja a hátán is, ezt eddig nem is láttam. Írja a hátán is szépen, kis nedves kis dömteszteremmel. Vissza is tértem szépen hozzátok, remélem tetszett ez a videó. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és még találkozunk. Sziasztok! Ő kimaradt, pedig őt is ma vettem. Szóval ő itt az utolsó termék.